otthonunktól nem biztos, hogy elmentünk volna az erdőbe, így egy ilyen túrára, ilyen kis színes feladatokkal volt megfűszerezve, vagy meg kellett keresni azokat kő alatt, fán, egyéb ilyen helyeken. Ez végig is érdekes tette, szóval nem az volt, hogy mondtam, hogy menjünk egy kört az erdőbe, hanem így volt egy kis kihívás rész is a dolognak. Maga a túra az nagyon jó volt, én jól éreztem magam, úgy is szeretek a természetben sétálni, bár ez egy kicsit problémát okozott, hogy ugye volt egy kis affér és szerintem eltévedtünk. Kérdés, most jó helyen vagyunk? Ott az elágazásban van. Az elsőnél tartsuk arra. Az meg volt. Utolsó kettő. Egy jobb volt. Visszafelé találtuk meg azt a dobozkát, amit az elején kellett volna megtalálnunk. De ettől függetlenül jó volt, jó sarasak lettünk, de sokat nevettünk és vicces volt, jól éreztük magunkat. Én úgy jöttem ide, hogy egy jót fogunk kirándulni, tök jó szórakozás lesz az egész, és olyan emberekkel, akikkel el vagyok, és tök jóban vagyunk, és én úgy gondolom, hogy ma is jól éreztem magam, és holnap is ugyanilyen jó lesz. Sziasztok, én Gut Krisztián vagyok, és most ki fogunk tölteni egy egész egyszerű kis tesztet. Igazából semmi különlegesre nem kell számítani, 14 kérdés lesz, 3 választási lehetőség. Lényegében igazából nem is nagyon tudjuk, hogy honnan ered, még akik ezzel foglalkoznak komolyabban se, de azt tudjuk, hogy már a hazatérő magyarok, amit honfoglalásnak hívjuk a hazatérést, a 9. század végén ők már hozták magukkal a szürkemarhákat. Azt hallottam, hogy itt keveredett. Több verzió itt élő őshonos fajjal, és a magyarok hoztak be, és általában itt keveredett a szürke. Ez az egyik verzió, a másik verzió, hogy ezt már így hozták be, és a magyarok által tartott marhákat kikötötték az őstülöknek, és azokkal fedeztették, vagy pároztatták, vagy üzették be. Illetve van egy jó verzió, hogy egyszerűen az őstülöknek a háziasított formája. Nem lehet ezt már tudni. Én azt mondom, és van minden emberben megvan a földhöz és a jószághoz való vonzalom. Mi több ezer évig ezzel foglalkozunk, és ebből éltünk. Tehát nem voltunk 1000 éve, nem voltak marketing szakemberek, közgazdászok, nem voltak mérnökök, ugye, vagy talán azok voltak, csak nem így hívták őket. Mindenki jószágból és a földből élt, ebből jól élt. Ahova most tart a világ, ez a gazdasági növekedés, hajhászás, tehát ez a fogyasztói társadalom, hogy még vegyél, ez lehet, de előbb-utóbb óra esünk. Most egy picit megbotlottunk, még fölálltunk, olyan nagy óraesés lesz, nagyon nagy, és ezek nagyon nagy gondok lesznek. Állsz és kérdezel, ez most mit jelent? Talán egy vadat, kik mások elejtenek. Én mondom, az a vad benned nagy, ezért kell szűklapád, mi van, ha pont te vagy. Ezek a srácok most az egész napot végigtolták, mindenféle zöld munkában, zöld filozófiákkal, zöld tevékenységgel találkoztak, és kipróbálták, és hasznosították magukat, és egyszer csak itt vagyok, és tolom a fejükbe az összes információt, ami bennem, a szívemben, a lelkemben lakik. Ez nem egy könnyű műfaj, úgyhogy véletlenül majd mindig meg fogom mérni az ő energiaszintjüket, hogy éppen hogy állnak, és majd olyan hosszúságú lesz a műsor. A fűtő a napban, sikerült egy kicsit kibogozni azt, hogy miért lenne arra szükség, hogy átgondoljuk ezeket a rendszereket, ezeket a szokásokat, ezeket a hatalmi viszonyokat. És hogy létre tudunk-e hozni egy olyan egységet, ami egy társadalmi, egy környezeti és egy üzleti harmonizációról szól. Ez maga a fenntarthatóságnak a definíciója. Ez egy Birdland jelentésnek a végtermék, amit 1987-ben fogalmaztak meg az ENSZ-ben. Meg lehet nézni, hogy az előbb említett egygenerációs időtartam alatt végül is mi született meg ebből, ami jött létre. Hát nem sok minden, pedig nagyon sokan próbálkoznak vele. Én Kraszka Szilvit köszöntsétek nagy szeretettel, aki a Humusz Hulladék Munkaszövetség tagja. Még mert a Hulladék Munkaszövetségnek az arszpolitikájáról, a munkájáról és egyáltalán az üzeneteiről beszélgetnénk, azért fontos arról pár szót váltanunk, hogy mi is ez a civiliség valójában. Sziasztok! Valóban létezik egy úgynevezett civil kurázsi. Én azt hiszem, hogy a mi kis országunkban ez elég nyögvenyelősen, de működik. Tehát én hiszek benne, nyilván azért vagyok ezen az oldalon.
és szerintem az egésznek a lelke az, hogy öntevékenyek legyünk. Azt mondják, hogy környezettervezési szempontból hogy a legrosszabb az, hogyha elégetjük a hulladékot, vagy hogyha lerakjuk, mert a borzasztó sok, hát már nagyon sok helyünk egyébként nincs. Ennél egy fokkal jobb az, hogyha szelektíven gyűjtünk, de én egyébként kíváncsi vagyok arra, hogy hányan gyűjtötök szelektíven. Tegyetek már fel a kezeteket, akik... Hát figyelj, ez majdnem, ez 50%-os arány. Amiről beszéltem, az saját tapasztalat a veteménytől kezdve az energiatakarékos körtén át a hibrid autóig és a bicikliig és a szelektív személygyűjtésig minden megvalósult. Az a fontos, hogy egy csomó más élménnyel ajándékozott ez meg. És ez a fontos része, és ezért tudom mai napig is csinálni, mert nem az volt, hogy most nagyon hitelesnek kell lenni, tehát én is csináljam úgy a dolgokat, ahogy kell, hanem közben egy csomó minden született még a családon belüli érzelmi viszonyok tekintetében, a kertünk kialakításában, abban, hogy milyen televíziós csatornát választunk, tehát rengeteg dolgot hozott, és ez szerintem jó. Köszönjük szépen!